pont ezt találtuk ki, hogy egy olyan kis versikét keresünk, amit eleve mindenki tud. Igen, és akkor már, amikor meghallják, akkor arra fognak gondolni, hogy jaj, hát ezt én ismerem. Ez a slágereknek az egyik titka. Kérem, figyelj, brum, brum, bruno, mókás medve, ha mennek ki éppen táncos kedve. Mókás medve járda táncot, járja be a táncóba. És akkor jön a Levi, mint mókás medve, ha lesz majd egy jelmezed ilyen medve. Igen, és akkor csinálod velük, hogy előre a bal lábadat, utána hátra, előre a bal kezed, utána rá. Engem utánod vagy. Utána ugi-bugi, utána forgás. Tapsolj velünk hajtás. Előre a jobb lábadon, utána hátra, előre a jobb kezed, utána rázzad, utána ugi-bugi, utána forgás. Tapsolj velünk, és jön a mókás medve, járd a táncot, járjon be a táncod a világon. Jó lesz ez, jó. Most már csak egy ilyen jó kis izét kell kitalálnunk, egy ilyen medvejelmezt, nem? Ja, hát ez lesz akkor már... Neked nem kell sok, csak 2 fület, ha már fölraknánk a Leventére, meg barna ruhába lenne. Nagyon vicces vagyok. Jó, figyelj! Túl sokan legyünk, számoljuk meg, hogy mennyien vagyunk, jó? Én tudok számolni. Jó, mert segítetek? Mert? Szól az angfal nektek a fületekbe? Szól? Szól. Jó. Számolj 10-ig újra meg újra, 2 kezeden. Ennyi az újat, ha nem tudtad, tanuld meg most, aki tud 10-ig, az nagyon okos. Számolj 10-ig újra meg újra, 2 kezeden. Ennyi az újat, ha nem tudtad, tanuld meg most, aki tud 10-ig, az nagyon okos. Itt szeretném elmondani, hogy Levente is járt óvodába, csak akkor még nem volt szakállas, meg nem volt 100 kiló. Mondod el, ennyi embernek. De. És az első héten hazajött az óvodából, és ezt mondta: apa, én már tudok 10-ig számolni. Tényleg? És meg is mutatta, mutasd meg! 1, 2, 3, Ki tud még? 4, 5, Nem hallom föl. 6, 7, 8, 9, 10! Baby könnyű. Jó, és képzeljétek el, mondtam neki, hogy akkor, mert azt mondta, hogy baby könnyű, mondtam neki, hogy igen, baby könnyű, kis kuglófejű, ekkora feje volt, amikor Ezeket miért képzeltem. mondod el ezeket? Jó, csak itt úgy mesélek az Mondom, de embernek nem az mondod el. életemről. Jó, és képzeljétek el, kitaláltunk egy nagyon jót, minden egyes szám után utánozni kell egy állatnak egy hangját. Na, ez már nagyon-nagyon nehéz lesz, koncentrálni kell közben, végig odafigyelni. Megvan, Levi? Mutasd? Jó. 1 kis kutya, 2 kis cica, 3 kis egér, cin, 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 4 nagy tehér, mindig ilyen atok, 5 paripa, 6 parika, 4 kis kakas, 8 kecskevak, 9 kacsa, 10 malacra, számoljuk meg gyorsan, újra számolj 10-ig, újra meg újra, 2 kezeden, ennyi az újat, ha nem tudtad, tanuld meg most, aki tud 10-ig, az nagyon gyors. Számolj 10-ig, újra meg újra, 2 kezeden, ennyi az újat, ha nem tudtad, tanuld meg most, aki tud 10-ig, az. Most mi jöttök, ugye, hogy 1 kis kutya, 2 kis cica, 3 kis egér, 4 nagy tehér, 5 paripa, 6 parika, 7 kis kakas, 8 kecskevak, 9 kacsa, 10 malacra, számoljuk meg gyorsan, újra számolj 10-ig, újra meg újra, 2 kezeden, ennyi az újat, ha nem tudtad, tanuld meg most, aki tud 10-ig, az nagyon okos. Számolj 10-ig, újra meg újra, 2 kezeden, ennyi az újat, ha nem tudtad, tanuld meg most, aki tud 10-ig, az nagyon okos. Figyelj, 1, 2, 3, Nem hallom. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Szép volt. 10, de már. Mi van? 9, Megijednek. ők, 8, semmitől. 7, 6, 5, 4, 3, Mondd be gyorsan a 2,
Semmi, megnyitott a Pesti Pipi, ez volt a visszaszámolás. Innentől kezdve a Pesti Pipibe képzeljétek el, hogy lehet kapni kalapjakap menüt, és akin van ilyen kis piros kalap, vagy kék, vagy bármilyen színű, az mennyi? 50%-ot kap, igaz, hogy előtte nagyon-nagyon drágán meg kell, hogy vegyétek ezeket a cuccokat a kalapjakapsokba, ami azért ilyen drága, mert tudjuk, hogy a felnőttek mindent megadnak a gyermekeikért. Igaz? Jó van, figyelj! Megtáncoltatik őket, hogy mire jön. Vagy inkább üdvözlők egymást egy pacsival. Jaj, az élmény, One, two, three, trut, pa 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 pa, na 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 na, yo yo na na na, yo yo na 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 na, yo na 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 na, na na na. Kié az autó, kié a papa? Ki volt az első, kinek van igaza? Kié a labda? Kié a lapát? Kié a lekvár? És kié a vár? Tehát vissza, veszünk össze? Inkább béküljünk ki mindenről. Levi, Tessék. ezt a dalt a 20, 30, 40, 50 éves gyerekeknek is énekeljük. Ja, tényleg. Mert ők körülbelül 12 percig tudnak fejben itt lenni, a gyerekek olyan 30 percet bírnak. Oké, figyeljetek 20, 30, 40, 50 éves gyerekek. Szeretnénk nektek üzenni, hogyha van egy kis pasír. Hol? A hasadra gondolj. Hol van a pasír? Munkahelyen? Otthon, igaz? Otthon. Ha van otthon egy kis pasír, akkor ígérjétek meg, hogy ma este, mielőtt lefekszetek aludni, kivékültök előről az egészet, most már ők is értik, hogy kié az autó, kié a papa, ki volt az első, kinek van igaza, kié a labda, kié a lapát, kié a lekvár, meg kié a vár, de vissza, veszünk össze, inkább béküljünk ki, mint örökre. Ne legyen öri-ari, legyen inkább öri-bari, látod, mosolygok rá, itt szép a világ. Ne legyen öri-ari, legyen inkább öri-bari, látod, mosolygok rá, itt szép a világ. Na gyere, adj egy bocsi, és legyünk öri-bari. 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 Na gyere, adj egy bocsi. Csak tudjatok róla, hogy ezt a vírus lájkolja. Adj egy bocsi, és legyünk öri-bari. Nagy kikás pacsi, köszönjük szépen. Na gyere, öri-bocsi. Na gyere, adj egy bocsi, és legyünk öri-bari. Na gyere, jön a táncélet! Na gyere, adj egy bocsi, és legyünk öri-bari. Látod, mosolygok rád, itt szép a világ. Na gyere, adj egy bocsi, és legyünk öri-bari. Látod, mosolygok rád, szép a világ. Szép a világ. Színpadon a Kalap Jakab família, ahogy a hamis hangokból halljátok teljesen élőben. És elhatároztuk, hogy minden dalt eljátszunk, ami a kedvencetek. Persze ez nem igaz. De hogy játszunk minden dalt. Egy pár dalt fogunk csak játszani. Sokan vannak, úgyse hallják, úgyse látják, igen. Melyiket? De Mancsőr, de nincs itt a csész. Hát nincs itt a csész, mert... Nem érte csész? Áll a bál. És akkor minek öltözünk, mert nem tudjuk, csak hogyha valaki felmutatja, hogy mi az. Szóval... Szafariból egy részletet viszont mindenképpen el kell, egy nagyon kedves vendégünk kérésére játszunk. Szafari lesz nekünk a nagy kaland nyáron, voltunk már párszor, mégis úgy várunk, robog velünk a tervet járunk. Csak ne érjen véget ez a gyönyörű, nem
hiszem el, egész végig könyörögtünk neki, hogy adjon egy pacsit, és most ad. Szerintem ő szeret főszerepelni, nem? És most már előre az egész, szafari lesz nekünk a nagy kalandjáron. Voltunk már párszor, mégis úgy várunk. Robog velünk a terepjáron. Ne érjen véget ez a gyönyörű váron. Szafari lesz nekünk a nagy kalandjáron. Voltunk már párszor, mégis úgy várom. Robog velünk a terepjáron. Csak ne érjen véget ez a gyönyörű váron. Figyelj csak! Józsi bácsi a szafariban. Éjjjjjjjjó! Józsi bácsi a szafariban. Éjjjjjjjó! Ez az, hangosan. Józsi bácsi a szafariban. Azaz. Van sok tánc a szafariban. Itt szeretnénk köszönteni idősebb Richter Józsefet, az egyetlen Kossuth Díjas cirkuszi szereplő, cirkusz volt igazgató. Hát hány éves elfelejtettem. Mit írtunk neki a Facebookon, hogy Boldog születésnapot. ja, boldog születésnapot, igen. Szafari lesz nekünk a nagy kalandján. Boldognak Tapsolni kell. mégis úgy várunk. Robogálunk, terepjárunk. Ne érjen Itt meg ugrálj, véget figyelj. ez a gyönyörű várom. Szafari lesz nekünk a nagy kalandjáron. Boldog már párszor, mégis úgy várunk. És robog velünk a terepjárunk. Csak ne érjen véget ez a gyönyörű várom. Ne érjen véget ez a gyönyörű Itt egy lé, ott egy lé, te meg kovár és szélé. Itt egy bogár, ott egy bogár. Soha többet nem zümmög már. Mire fűznél pont most erre? Nincs szerencsét is, moly lepke. Átnéz mindent teged. Nyugodtan, bár meg vagy, szia. Te tudod az összes szöveget, úgy látom, igaz? Akkor Léci, legyél így mindig ilyen itt hátrébb állok, hogy sugógép, Sugó, jó? sugógép. Hogy te úgy, hogy mindig nézzél rám, és hogy van tovább? Itt repül egy bőregér. Itt repül egy bőregér, a barlangban lakik rég, csupa bőr a ruhája, van zakója, meg csukája. Tényleg, csak ilyenkor nappal meg csak lúgicál, ultra hanggal vadászik, de ki lehet őt találni. Jön a taps, jön a laps, jön a tánc, jön a diszkó. Itt is van egy nation fél, ott egy másik oldal fél. Itt is van egy nation fél, ott egy másik oldal fél. Jön a rap, itt egy légy, ott egy légy, te meg komár és szélé. Itt egy bogár, ott egy bogár, soha többet nem zümmög már. Miért repültél pont most erre? Nincs szerencsénk is, oly lepke. Másik gitáros is hallani. Itt repül egy bőregér, a barlangban lakik rég. Csupa bőr a ruhája, van zakója, meg csukája. Ő csak éjjel kóricál, nappal meg csak lógicál. Ultrahanggal vadászik. Levi bemutatja az ultrahangot. Ultrahangot nem lehet hallani, bejöttél. Akkor miért mondtad, hogy... Itt is van egy nation tér, ott egy másik oldal tér. Itt is van egy nation tér, ott egy másik oldal tér. Akarjátok, hogy Levi repüljön? Ezt most már... Ezt már tényleg direkt csinálom. Show műsornak adtuk el a Pesti Pipinek. Hát attól még itt nem tudok a szabályzat tiltja. Ja. Hát akkor sajnos. Hát ez van. Jó lett volna, de... Nézd, ő majdnem Batman, nem tudott felemelni és reptetni. Gyere. Bármi. Nem alszik, de jó. Gyere, szia, Bálint. Le ne essen az aranyórája, mert aztán apukája majd rajta fogja. Ez már repülés? Sejhaj, de ne bír, rádiózik az egész. Sejhaj, de ne bír, rádiózik az egész. Sejhaj, de ne bír, rádiózik az egész. Minden légy csak annyit kér. Jó, most már menj le a színpadra, most Megkönnyebbül, Figyelj, hogy tapsolni legyen meg a minden denevér. Gyerekek, ugrálnak is! Itt is van egy nation tér. Ott egy másik oldal tér. Itt is van egy nation tér.
Kapcsolták a légkondit. Jaj, kapcsolják vissza a légkondikat. Na igen, kérjük a következő számot. Szeretném küldeni a... Melyiket? Melyiket? Szerencsére nem ismerik egyiket. Ez az. Mi? Hát aki lopja el. Majd jelentkező. Nem is olyan régen Leventével ültünk a nappaliban, miközben felugrott ránk 15 kiló Hirtelen. fejenként. Semmiből. Úgy hívták az időszakot, hogy pandémia. Vannak itt olyanok, akik akkor még meg se születtek, vagy lehet, hogy pont azért születtek. Hát nem tudom. És mi akkor kitaláltuk, hogy ilyen kis dalocskákat felvettünk okostelefonnal, feltöltöttük a YouTube-ra, és ti mit csináltatok? Mit csináltatok? Egy csomószor megnéztétek, elnézést kérünk a szülőktől. És volt egy dal, amit nagyon-nagyon sokszor megnéztetek, úgy szólt a dal, hogy Csiga-biga gyereki, ég a házad ideki, kapsz tejet vajat, holnapra is várja. Csiga-biga gyereki, ég a házad ideki, kapsz tejet vajat, holnapra is várja. Na és képzeljétek el, olyan sokszor elénekeltétek, elnézést kérünk a szülőktől. Túl sokszor, hogy a csigabigák meghallották. Választottak maguk között egy csigabiga király. Leventét, de most nincs rajta polárplüss, azt hiszem, hogy így is eléggé melege van. De minden esetre a dalt azt el tudjuk játszani nektek. Ártatlan kis dalnak tűnt, aztán mi lett belőle? Durva. Ne legyél már csigabiga Esztele, Már mondtad. ne mászkálj itt, légy szíves mesztele. Jó van már. Vegyed fel a házadat, de megfázol. Nem jöhetsz így a buliba, ráfázol, de ja. Amikor a csiga végre rám hallgat, tőletek meg egész nap csak azt halljon. Csigabiga gyerek, ég a házad idekinek, kapsz tejet vajat, holnapra is van. Csigabiga gyerek, ég a házad ideki, kapsz tejet vajat, holnapra is van. Hölgyeim és uraim, Levente most vállalja, bármilyen picika a színpad, de táncolni. Nincs náma ruha. De csak mit táncolsz? Hát én mi? Mit kész cserébe? Csak tapsol. Csak a tapsod, halom, figyelj már, csak a tapsod kéri, jó az üzleti érzéke. Csak a tapsod kéri cserébe, hölgyeim és uraim, Levi bemutatja a csigatáncot, nagyon vigyázzatok, mindenki van, figyelj! Egy, Nem is tapsolnak, csak itt állnak meg az apukák. Hát később. Itt álltatok és nem is tapsoltatok, meg ugrál, már folyik a lába között a víz. Ne legyél már csigabiga Esztele, Ezt már mondtad. húzzad el a csíkot innen hirtelen. Én? Mert ilyen csíkot az összes gyerek tud csinálni, igaz gyerekek? Tényleg? Amikor elfelejti az orrát kifújni. Új! Zöld pikacsiga, csak nem akarom részletezni. Ja, amikor ezt a panya meglátja, elővesz egy papírzsebit, azt mondja! Csiga-biga gyereki, igazad ideki, kapsz tejet vajat, holnapra is van. Csiga-biga gyereki, igazad ideki, kapsz tejet vajat, holnapra is van. Csiga-biga gyereki, el vannak a úton már, kapsz tejet vajat. Csiga-biga gyereki, de igazad ideki, kapsz tejet vajat, holnapra. Nagy taps Levinek a táncére, és Csak nem érted. a kereszt mozgása, hogy a... igen. Na jó. Elég volt, nem? Válasz egy kis szereplés? Majd vagy. Gyere már, hogyha elrabolod a kalapot, a Levinek a két oldalán ki tudod mutatni, mert megpróbáljuk elkapni. Be tudsz jönni? Nem annyira. Nagy Na, jó. tapsot Katának. Tudjátok, ez egy ilyen családi vállalkozás, ami azt jelenti, hogy állandóan 2-3 gyerekem itt van a nyakamon. Ő a legnagyobb kislányom, úgy hívják, hogy Kata, köszi, hogy segítek. Ő meg a legnagyobb kisfiam, és a méregdrága shopban van a Bencső, ő meg a legkisebb kisfiam. És még van egy pár itt-ott, amott.
A Kata fog segíteni nekünk a kalap elrablásában, oké? Már el is tagolja. Ó, és kezdődhet a kalapkeresés, gyere, álljunk közel. Soha nem tudhatjuk, hol van az a kalap. Mehet? Segítetek? Semmit nem kell csinálni, meglátjátok a kalapot, akkor azt kell rámutattok, és azt mondjátok. Ott van! Nincs ott, csak én hitelesen mutatom be. De egyébként most mindenhol van, úgyhogy nagyon nehéz dolgozni. Az igazi kalap. Kalapjakat kalapja, jól elvitte a rókam, és többet vissza nem adja. Hol a róka, ki tudja, hol a kalap, ki tudja. Szóljuk, ha látjuk, és kiabáljuk azt, hogy ott. Szóljuk, ha látjuk, és kiabáljuk azt, hogy ott. Másik oldal, Levi, másik oldal. Szóljuk, ha látjuk, és kiabáljuk azt, hogy ott. Másik oldal. Szóljuk, ha látjuk, és kiabáljuk azt, hogy ott van. Mindig ugyanaz. Ez nagyon jó így, csak figyelj. Akarom a színpadon állóknak, vagy a színpadszerű dolgon állóknak, tudjátok mi a legnagyobb segítség? Mi? Hogyha közben tapsolnak, a közönség Ja, tapsol. tényleg. Figyelj, Levi bemutatja. És a... Taps, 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 taps. Így. Aha. Ott is. Oké. Jó? Nagyon jó. Mert még egyszer. Igen. Már segítsége. Jó. Kalapja, kalapja. Hopp. Jól elvitte a rókam, és többet vissza nem adja. De hol a kalap, mit tudja? Én nem tudom, már mondtam. Szóljunk, ha látjuk, és kiabáljuk azt, hogy ott van. Szóljunk, ha látjuk, és kiabáljuk azt, hogy Szép volt. nem szaladgálsz? Szaladgáljak. Levi nem tud szaladgálni, mert nem Ja. bírja annyira, mint aki nem. Szoboszlai, nem vagyok. Nem tud, nem bírja olyan Sérült, sokat. Nem most tud. le van sérülve. Sérült, Szoboszlai le van sérülve, azóta a Levi is úgy van vele. Köszönöm szépen, Kata, nagyon kedves vagy. Köszönöm szépen. Jó van. Kinek van még kedvenc dala? Senki? Igen, neked? Mondjad vele. Na, micsoda? Kiabálja Melyik? A maga. Pipis? De hol? Nem látta valaki a pesti Pipit egyébként? Pipi! Ah, de... Igen, de meg... Ja, bocsánat, de most kaptuk a hírt. Most kaptuk a hírt, hogy a pesti Pipipnek a szerződésében az is benne van, hogy... Szóval két kérdésük volt. Egy, interaktívak vagytok? Hát ki van írva a weboldalunkról, hogy interaktív gyerekműsor. Ennyi. Tudjátok, hogy miért írjuk ki, hogy interaktív gyerekműsor? Mert sokkal könnyebb eladni. Igen, azért sokkal könnyebb eladni. Jó, és a második kérdés mi volt? Szerződésbe vállaljátok, hogy megénekeltetitek a közönséget? Mi meg aláírtuk. És mit szoktunk csinálni, hogy tutira menjen a dolog? Elővesszük az Alma Együttesnek a nagyon régi trükkét, az mindig bejön. Csinabigálás! És már meg is van, figyelj. Na, háza, látod? Írd be, hogy a Facebookra, hogy a Pesti Pipi megnyitón meg is énekeltették a szerződés szerint a közönséget. Így aztán mi már mindent teljesítettünk. Azt ne írd be, hogy sokkal jobb hangjuk van, mint nekünk, oké? Köszönöm szépen. Kerekecske gombocska, hová bújt a nyuszika? Meg kéne találni, történjen bármi. Kerekecske gombocska, hová megy a nagy róka? Majd a Levi elmondja. Figyelj, hova megy a nagy róka? Ez elment vadászni, ez meglőtte, ez hazavitte, ez megsütötte, ez mind megette, aztán repetált is, két belőle, megfájdultam, hasad tőle. És ekkor a Levente táncolni kezdett. Persze már.
akarom dobni a hangulatot. Hova? Már hova? Ekkor a Levente táncolni kezdett, és a gyerekek megpróbálták utánozni a Leventének a táncát, és közben tapsoltak Gyere, gyere! neki. Egy, két, háj! Szép volt. Kerekecske gombocska, hová bújt vagy nyuszika, meg kéne találni, történjen már. Kerekecske Ásított egyet. gombocska, hová megy a nagy róka, majd a Levi elmondja, ez elment vadászni. Ez meglőtte, ez hazavitte, ez megsütötte, Icipici? az mind megette, aztán repetált is, kírt belőle. Megfájdultam. Egy hamburger is elég. Bocsánat, tetszett nektek, hogy a Levente Ne táncolt csinálnám, egyébként, hogy a... direkt csinálod. Tetszett? A nagy sikerre való tekintet miatt ekkor Levente újra táncolni kezdett, és most már nem csak a gyerekek, hanem a 20, 30, 40, 50 éves gyerekek is tapsoltak. Na végre! Egy, két, háj, és... Üvegujjam alma, Mutató. a mutató ujjam megrázta, Középső. a középső ujjam összeszedte, Gyűrűs. a gyűrűs ujjam hazavitte. Mit csinált az icike Mit csinált az icike-picike, ki tudja bekiabálni, hogy mit csináltam? Micsoda? Nem lehet hallani, mert hangosan szól az zene. Mit csinált a picike, mit csinált? Nagy taps Leventének, Híres táncos. keresztezős. Jaj, te Már fáradtak sem. búcsúdal kéne. Pipi, itt vagy? Ott van. Azt akarom kérdezni, Pipi, hogy emlékszel még, amit a stúdióba felvettünk a táncra, hogy nem emlékszem, akkor az egyszer táncolt. Jó, Levente ezt is megmutatja, jó? Jó. Figyelj! Figyelj. Gyere ide, Ó, segíts, kisfejezve, át tudsz vigyázz. törni bárki, mindenki? Ne törődj semmivel. Vigyázz, jön a pipicilla. Jajjaj. Gondolkodtam rajta, hogy kakas vagy tyúk. Szerintem kakasnak néz ki, nem? De még Pipi. Még Pipi, még nem. Még nem. Szia Pipi, gyere! Levente megmutatja neked, hogy hogy van. Ide fel. Tehát, gyere Pipi, állj fel! Csinálod neki Vigyázz, egy mert itt van egy ilyen emelkedő. Ez Arra az. nehogy lees. Na most próbáld utánozni Leventét, figyelj! Levikét Mutatom. beállnálod a középre, Na egy jó, kicsit. vigyázz. Vigyázz, mert be fog- Vigyázz kislábad, de vigyázz 70 kiló. Igen. Tehát, csip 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 csiri, csip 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 csiri, csip csiri, csip csiri, csip csip. Gyerünk gyerekek! Jó lesz, most ugye már utánozza mindenki, aki tudja. Aki a legjobban utánozza, az a Pesti Pistiben majd kap egy 50% kedvez, mint a magalacsa. 50% kedvezményt a vampíros kalapja. Vagy ilyen csip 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 csip. Bocsánat, Egész jó. Jó, már kezd emlékezni, bejön neki. Egyszer csinált meg, Ez az. életében. Csip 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 csiri. Mindenki tudja? Jöhet a tánc. Csip csiri. Na akkor menjünk, gyerünk, ügyelünk! Jó! Csip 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 csiri. Csip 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 csiri. Csip csiri. Csip csiri. Csip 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 csiri. Ó, csip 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 csiri. Csip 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 csiri. Csip csiri. Csip csiri. Csip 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 csiri. Hey! A kamponába jött a Pipi. A kamponába jött a Pipi. Úgy szerették, szerették.
tudja tényleg. Csip, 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 de így van, aki tudja. Csip, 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 csip. Azaz. Csip, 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 csip. Csip, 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 csip. Csip, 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 csip. Nagy tapsot a Pesti Pipinek! Videóban sokkal jobban csinálta, össze van vágva azért, ott is egyébként bénázott. De jó, ja, nem, ott nagyon jól csináltad, és a legjobb részeket vettük ki. Szóval nagyon nagy tapsot kérnék szépen a Pesti Pipinek, azért is, hogy kitalálták ezt a Kalapjakabos együttműködést. Ha bementek a Pesti Pipibe és van rajtatok valamilyen kalapjakab, ez vonatkozik bármelyik Pesti Pipibe az egész országban egyébként, akkor mit kapnak? 50%-ot. Így van, a csibe 50%-ot a csibe menüből. Van még jó számos, hogy ez Részleteket az keresünk. utolsó. Mondjál egyet. Micsodák? Igen, de hogy... Mondja, Nancsoljátok! Nancsoljátok! Kiabálj oda! Nancsoljátok! Na jó van, mi is lassan búcsúzunk, mert azt mondtuk mini koncert. Azt arra gondoltunk, hogy mini színpad, mini koncert. Mini gyerekek eljönnek, nézzétek meg a cápákat, hogy úsznak. Egyetek bármit a Pesti Pipiben. Miket kell tudnom? Van még arcfestés is. 50%-os a kalaposok, sapkásoknak. A csibe menüre. Részletek ott a boltban. És oda néz, még mindig mozognak a Pipiben. Minden gyerek ízek mozog, akár csak a kukatok. Úszik, szalad, úszik, mászik, így telnek el a napok. Nem tehetnek róla, csak bennük van a sajtukra. Nem tehetnek róla, csak bennük van a sajtukra. És ők ettől boldogan. Gyerünk egy kis mozgásra, vége van a bulinak, figyelj, figyelj! Ne vigyétek haza az energiákat! Ez a gyerek annyit mozog, a banya ugyan már nem tudja leállítani. Maximumban fakad el, mert azzal kevergetek, körém gyűlik minden gyerek. Mert azzal kevergetek, körém gyűlik minden gyerek. Az ebédet várja már. Figyelj az ebéd! Jön a tánc, figyelj! Táncot jár a torbanál. Minden gyerek tudja már, hogy akinek nem elég, az kaphat még. Táncot jár a torbanál. Minden gyerek tudja már, hogy aki nem lép egyszerre, az nem kap létest estére. Bizony. Mit nem kap? Nem kap létest estére. Kap, tényleg nem kap? Nem. Áj, minden gyerek ízek mozog, akár csak a kukacok. Így szaladunk, hogy már így telnek el a napok. Nem tehetnek róla, csak bennük van. Nem tehetnek róla, csak bennük van. Nem tehetnek róla, csak bennük van. Jó, már úgysem tudtuk, hogy hol tartunk, nem? Brek, ilyen a békát énekel. Brek. Ezt a dalt akkor játsszuk el, ha találunk a nézőtéren 10 gyereket, aki nem csak utánozza a béka hangját, hanem ugyanúgy ugrál, mint egy béka. Erre kíváncsi vagyok. Van itt 10 gyerek? És 2 darab felnőtt is kell. Az nehéz lesz. De azt mi bevállaljuk a Leventével, ne ijedjetek már meg. Már egyből elindultak. Bevállaljuk a Leventével, jó? Csak le ne szakadjon ez a bincsula. Hát csak... 2, 3, ilyen a békát életre. Ilyen a békát életre. Ilyen a békát életre. Nagyon ilyen a békát életre. A vízben úszik egy béka pete. Lárvaként te vihar lesz a neve. A béka bölcsivel ebédre eszik egy jó. Neki a mosszatolja minden.
Black, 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 ilyen a békák élete. Black, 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 ilyen a békák élete. Igen, black, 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 ilyen a békák élete. Black, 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 ilyen a békák élete. Egy kicsit ugrálnak, utána még ugrálnak. Utána még ebéd után is meg elég rosszalkodnak estig, tudom, de amikor ma hazamennek, mit fognak csinálni? Hazamennek, vacsoráznak majd este, fogat mosnak, gyorsan elmennek zuhanyozni, ez nincs benne, csak a szülők miatt csináljuk. Elmennek zuhanyozni, fürödni, és nagyon gyorsan lefekszenek, hogy a szüleiknek legyen még egy kis én ideje. Ez az! Én idő! Nagy örömmel jelentem be, hogy Levente és nagyon kedves felesége a mai napon is áthozta az összes gyereket hozzánk, és mondták, hogy nálunk is fognak aludni. Hogy Leventéknek legyen egy is. Nagyon szépen köszönjük, Levente! Egy, két, black, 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 ilyen a békák éneke! Black, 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 ilyen a békák élete! Black, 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 ilyen a békák élete! Black, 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 ilyen a békák! Nagyon szépen köszönjük, hogy megnéztetek bennünket! Sziasztok, viszontlátásra! Nagyon jó! El lehet tölteni egyébként itt az időt a Camponával. Ha tudtuk volna, megbeszéljük a Campino színháznál, hogy csináljanak valami műsor, de van itt ilyen cápákat lehet. Ugye lehet nézni cápákat? Lehet? Itt vannak a cápák, ugye? Igen, már voltunk. Baby cápa, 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 baby cápa. Milyen van? Mi van? Te kiszálltál elő? Mindent gyorsan kapcsoltál vissza, most jön a baby cápa búcsúnak. Ki szeretné, hogy játsszuk a baby cápát? Bocsi, Levi, meg vagy szavazva. Figyelj! Várjál! Ez az várok. Elfelé gyorsabban kapcsolni kifelé. Hogy is van? És képe van képe. Ismer a C, E és D. Baby cápa, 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 baby cápa. Mi van még? Mama cápa, mama cápa, mama cápa, mama cápa. Mi van még? Papa cápa, papa cápa, papa cápa. Jó, akkor most ugye rózsaszín cápa is van. Rózsaszín cápa, rózsaszín cápa, rózsaszín cápa, rózsaszín cápa. Lila, Bocsánat. lila cápa, lila cápa, lila cápa. Akkor lila majom, jó, mindegy, akkor zöld cápa, zöld cápa. Zöld cápa, zöld cápa, zöld cápa. És azt nem hagyhatjuk ki, az is van, hogy narancsárga cápa. Olyan is van. Narancsárga cápa, mindig kell, narancsárga cápa, narancsárga cápa, jó, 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 mert baby cápa, baby cápa, baby cápa, baby cápa. Te majd ezért a tropikáriumnak majd a számlát azt mondja, Jó, nekünk is. baby cápa, baby cápa, baby cápa, baby cápa. Szóval az a helyzet, hogy mi most indulunk, Szlovákiába akarjuk mondani a Felvidékre. És hova megyünk? Dunaszerda. Dunaszerda helyre, úgyhogy 4-kor ott játszunk, még kiértek. Fél 3-ra kell lenni. De teltház van, úgyhogy ne induljatok el. Sziasztok, köszönjük szépen, viszontlátásra, festessétek ki az arcotokat. Van egy olyan dalunk is, csak nem tudom, hogy van. Itt az arcom, tessék, kérem, hogy szépre fessék. Én csak azt kívánom, hogy teljesüljön az Ezt ismered? Hol a súgógépen? Itt van. Hol van? Ezt ismered? Hogy van tovább? Hogy van? Itt
van az arcom, tessék, kérem, hogy szépre fessék. Én csak azt kívánom, hogy teljesüljön az álmom, és jöjjenek a festék, hogy az eget kékre fessék. Na de lejön ez a festék. Ugye lejön ez a festék? Ez lejön ez a festék? Ez lejön. Csak mert holnap már szeretnék. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy ránk szántátok az időtöket. Isten tartsa meg a jó szokásotokat, és ha egy nagyon picit is tetszett a műsor, vagy valamelyik dal, akkor kövessetek minket a Facebookon, a YouTube-on, és léci, mondjátok el mindenkinek, jó? Amennyiben viszont nem tetszett a műsor, senkinek ne szóljatok egy szót se, légy szíves, mert egy csomó helyre még fogunk menni, jó? Hogy azt mondják, hogy jó. Most már valaki húzza már nálamon. Sziasztok! Köszi szépen, hogy végigmondtad a szöveget, és akkor én is tudtam a számról olvasni. Sziasztok, viszontlátásra! Ez az, Pipi! Tapsoljátok meg a Pipit! Elintézte nektek, hogy... Ő elintézte, de a társai... Igen, a társai. Ugye, igen, nem mondunk semmit, ugye?